Hajlamosak vagyunk elveszni a mindennapokban, és nem feltétlenül vesszük észre rögtön, hogy valami nem oké. Ebben a videóban összeszedtem 3 jelet, amit én úgy gondolok, hogy jelzi azt, hogy változtatni kellene az életeden, de mielőtt belemennék ezekbe a jelekbe, leszögezném, hogy semmit sem kell. Én úgy gondolom, hogy minden, ami választásunk, és ez a videó csupán egy információt ad át, csupán segít téged abban, hogy több rálátásod, több tisztánlátásod legyen azzal kapcsolatban, hogy mibe vagy jelenleg, és hova tudsz eljutni. Nézzük is ezt a 3 jelet. Az első jel, amit én gondolok, hogy azt jelzi, hogy változtatni kell az életeden, vagy nem feltétlenül azt az életet éled, amit te igazán szeretnél, az az, hogy napról napra, hónapról hónapra, hétről hétre egyre kevesebb energiád van. Ezt magamon is mindig észrevettem, hogy amikor nem azt az életet éltem, nem úgy éltem az életemet, ahogyan azt szeretném, akkor azt vettem észre, hogy egyre fáradtabb vagyok, egyre kimerültebb, és egyre kevesebb az energiám minden napnak a végén. És ha te úgy érzed, hogy akármit teszel, akármennyit pihensz, mindig fáradtnak érzed magad, mindig kimerültnek, és egyre negatívabbnak, akkor az egy jel lehet arra, hogy nem azt az életet éled, ami neked való, és hogy változtatni kéne. A második jel arra, hogy változtatni kellene az életeden az, hogy egyre inkább keresel olyan tevékenységeket, amik arra szolgálnak, hogy eltompítsd önmagad, hogy eltompítsd az éberségedet, a megérzéseidet azzal kapcsolatban, hogy mit kéne tegyél, vagy hogy érzed magad. Ilyen tevékenységek lehetnek mondjuk a telefonozás, a TikToknak, Facebook vagy Instagramnak a pörgetése, illetve akár az alkoholfogyasztás, vagy bármilyen szernek a fogyasztása. Sok példa lehet arra, hogy ki mit használ erre, de leggyakrabban ez a telefonpörgetés, főleg az én generációmban szokott előfordulni, de már a felnőtteknél is észrevettem, hogy aki nem akar jelen lenni önmagával, csak pörgeti a telefonját, és azt veszi észre, hogy minden este már ott van órák óta a TikTok előtt, és minthogyha nem tudnak kiszabadulni ebből a csapdából. Szóval, ha azt vetted észre mostanában, hogy egyre inkább eltereled magad, és egyre inkább nehezebb önmagaddal jelen lenni, akkor az egy jel lehet arra, hogy nem igazán vagy jól, hogy valamin változtatnod kellene. Mert általában azért akarunk elmenekülni, mert nem akarjuk látni, hogy mi történik ténylegesen, nem akarunk őszinték lenni magunkkal, és ez elég nehéz tud lenni, hogy leülj magaddal, és kicsit elgondolkozz azon, jelenbe kerülj azzal kapcsolatban, hogy is érzed magad, hogy mi van ténylegesen benned. De ha hajlandó vagy tényleg leülni magaddal, és jelen lenni, és látni, és igenis átérezni, ami benned van, akkor tudod ténylegesen megváltoztatni az életed. A harmadik jel pedig az, hogy érdekel, hogy hogyan tudnál változtatni. Ha ezt a videót hallgatod, vagy más videókat kezdtél el hallgatni az utóbbi időben, vagy könyveket olvasni, akkor az egy jel arra, hogy valamilyen területen az életeden változtatni kellene. Lehet, hogy még nem indult el a változás, de már benned van a kíváncsiság, már benned van a hajlandóság arra, hogy oké, amit eddig azt hittem, hogy nem tudok megváltoztatni, akkor utána nézek, információkat szerzek arról, hogy ezt hogyan tudom megváltoztatni. Szóval, ha már a kíváncsiság, a hajlandóság elindult benned, akár lépéseket is tettél, akkor az egy jel arra, hogy érdemes változtatni az életeden, vagy hogy már el is indult a változás. Még nagyon sok jel lehet arra, hogy mi mutatja azt, hogy változtatni kellene, hogy nem azt az életet éled, amit szeretnél, ami neked való, de ezeket akartam leginkább kiemelni, amit sokaknál észreveszek, illetve magamon is észrevettem a múltban, amikor olyan irányba mentem, ami már nem igazán tölt engem, hogy fáradtabb vagyok, egyre negatívabb vagyok, egyre inkább próbálom elszaporálni magam a világtól, vagy önmagamtól, és már nem akarok annyira őszinte lenni magammal, és próbálok olyan dolgokat csinálni, amivel elterelem a figyelmem. Harmadik, ami egy pozitívabb jel, hogy igenis már benned van a kíváncsiság, és igenis eljött az idő a változásra. Nyugodtan írjátok meg kommentben, hogy mi az a jel számotokra, ami azt jelzi, hogy változtatnotok kellene, vagy nem olyan irányba mentek, amit igazán szeretnétek. Remélem, hogy ez a videó adott olyan információt, ami elgondolkodtatott téged azzal kapcsolatban, hogy lehet, hogy változtatnod kéne, és ami most van, az nem biztos, hogy a legjobb. Úgy gondolom, hogy a változás az a legfontosabb az első lépés, és igazából nem is tudod pontosan, hogy mit tegyél. Egyszerűen bármi jó, ami elindít azon az úton, csak kezd el az első lépéssel. Kívánom, hogy indulj el ezen a változáson, és hogy igenis érd el, és igenis menj afelé az élet felé, amit igazán szeretnél, és remélem, hogy találkozunk a következő videóban. Sziasztok!